teljesen megújult a Sátorhely és Villány közötti összekötő út. Egy TOP pályázat keretében valósult meg a beruházás, melynek részleteiről a közútkezelő megyei igazgatója beszélt. Bánki László elmondta, hogy három csomagból áll a közlekedésfejlesztés mellékútfelújítás projekt. A harmadik csomagban összesen 7 helyszínen, 12,5 km hosszon, 4-5 számjegyű leromlott műszaki állapotú út újult meg. Ennek része ez a szakasz. Felújítás kezdetekor itt a legrosszabb leromlott teherbírású felületeken teljes pályaszerkezet cserét végzett a kivitelező, tehát úgy kell elképzelni, hogy elbontotta a régi pályaszerkezetet és teljesen újraépítette, új szerkezet került megépítésre. Van egy rövidebb szakasz, ahol betontáblás szerkezet volt, az kapott egy aszfaltrácsos elválasztó erősítő réteget. Ezek után pedig a teljes felület két aszfaltréteget kapott, illetve az útpatkát is kialakították. A térség országgyűlési képviselője kiemelte, hogy a beruházás megvalósítását a Mohács 500 program is indokolja. Megyünk tovább Majs irányába is, ugye Nagynyárad felé jó az út Boly irányába, és előbb-utóbb ez a rendezett állapot a két csatasír térségében megvalósul, minden egyes fejlesztés, mint egy dominót rakunk össze. A közeljövőben fogunk utat avatni Villányköves térségébe, az megint Mohács 500 hoz illeszkedő fejlesztés. A fejlesztés beleillik a megyei útfelújítási tervbe is. Baranya megyébe két nagy csomag van, összesen több mint 5,5 milliárd forintba értékben volt lehetőségünk közútfejlesztésre a megyei fejlesztési források felhasználásával. Ebből a több mint 5,5 milliárd forintból számos forgalmas baranyaiak által használt útszakasz újulhatott meg. Őri László hozzátette, hogy elindult már az új fejlesztési időszak. A jövőben így a kormányzat támogatásával több mint 8 milliárd forint jut megyei útfejlesztésre, ami közel 30 kilométernyi útszakasz felújítását fedezi.